Szia, én Csilla vagyok, és ez itt a Plain Hungarian Podcast magyarul tanulóknak. Most ismét egy videós adással jelentkezem, és itt van velem Ireri, akivel a magyar tanulásról fogunk beszélgetni. Az első kérdésem az, hogy mutatkozz be a nézőknek, hogy ki vagy te, hol élsz, mivel foglalkozol. Szia, Ireri vagyok, és 33 éves vagyok, filmvágó vagyok, és mexikói vagyok. Azért Budapesten élek, mert a férjem magyar, és most tanulok spanyol tanítani. Tehát spanyol tanár leszel. Igen, spanyol tanár leszek. És milyen nyelveken beszélsz? Az anyanyelvem spanyol, és beszélek angolul is, és most tanulok magyarul, beszélek kicsit magyarul. Mondtad azt, Ireri, hogy mexikói vagy, de Budapesten élsz. Mióta élsz Budapesten? 2022. június óta Budapesten élek. És mióta tanulsz magyarul? 2022. szeptember óta. Aha, tehát júniusban Magyarországra költöztél, és szeptemberben kezdtél el magyarul tanulni. Igen. És hogyan kezdted el ezt a magyar tanulást? Mi volt az első? Először éltem, tanultam, és Márján voltam osztálytársam. Marjant, aki nem ismeri, annak majd linkelem a videót, amiben Marjannal beszélgetek. Milyen más módszereket próbáltál? Próbáltam Hungarian Lipsiszi kurzus, és utána Plain Hungarian kurzus. Utána voltam egy magyar kurzuson spanyol beszélőnek. Most miket csinálsz, hogyan tanulsz? Amikor nincs sok munka, akkor lehet tanulni a magyar könyveken. Ha magyar könyvek használok, akkor 1 óra vagy 2 óra tanulni. Aha, tehát 1-2 órát tanulsz a könyvvel. Értem. Igen, de ha nincs időm, akkor nézek egy podcast YouTube-en, vagy hallgatok egy podcast Spotify-ban, vagy használok Hungarize Patreon. Oké, szóval ezeket szereted használni, a magyarok könyvek, a podcastok Spotify-on vagy YouTube-on, és a Hungarize Patreon oldala. Igen. Ezek közül van olyan, amelyik a kedvenced, amit a legjobban szeretsz? Ha van idő, nagyon szeretek a magyarok, de ha nincs idő, akkor a Hungarize párbeszédet, mert hasznos, és sok új szavak lehet tanulni. Hogyha arról beszélünk, Ireri, hogy mi a legnehezebb a nyelvtanulásban, mit mondasz? Igekötők. Igen, ezt értem, igekötők. És hogy kell szorgalmasan tanulni, és minden nap egy kicsit. Nem túl idő, de egy kicsit kell, mert ha nem, sokat lehet felejteni. Igen, ezzel abszolút egyetértek, és tényleg nagyon fontos minden nap egy kicsit tanulni, és tudom, hogy nagyon sok nyelvtanuló a minden nap egy kicsit ezt a Duolingóval oldja meg. Te mit gondolsz erről? Te is használod? Nem, Duolingo szar nem jó, és nem igazi szituáció, nem ügyes mondatok van, és szerintem jobb, ha podcast hallgatni, vagy mert a podcast és a YouTube-ban sok igazi szituáció, és rövid is. Tehát azt mondod, hogy a Duolingo az nem jó, mert nem igazi, nem való életbeli szituációkat tanít. Igen, nem hasznos. Igen, vannak ilyen Facebook csoportok, ahol vicces Duolingo mondatokat gyűjtenek. Nem véletlen, mert tényleg nagyon sok hülye mondat van a Duolingón.
Igen, és szerintem unalmas is. Ezt nem tudom, mert én nem használom. Néhány leckét megnéztem, hogy lássam a magyar tanulóknak, hogy néz ki a Duolingo, de persze én nem használom. Igen, én próbáltam, de nem érdekes. Viszont tudom, hogy te tudsz anyanyelvi beszélőkkel is gyakorolni, hiszen Budapesten élsz. Kikkel szoktál magyarul beszélni, és hogyan tudsz velük beszélgetni? Néha a Ferzsen beszélek magyarul, és minden nap egy kicsit most, de először sok hallgattam. Sokat hallgattad, ahogy a férjed beszél a barátaival, gondolom. Igen, a barátaival, a családjával, és ismerőseivel, és mert a Ferzsen mindig beszél magyarul mindenkivel, és szerintem nagyon hasznos, mert kell hallgatni minden nap, mindig magyarul, és most lehet gyakorolni az utcán, az étteremben, és a boltban, és a ismerősökkel. És én használtam Facebookon, mert van egy csoport, aki lehet találkozni a nyelvpartner. Ez akkor úgy van, hogy te gyakorolsz vele magyarul, és ő gyakorol veled spanyolul? Igen. Na, ez tök jó. És ezt élőben vagy online csináljátok? Élőben. Na, akkor még jobb. Igen. Mondtad azt, Ireri, többször, hogy szorgalmasan kell tanulni, minden nap kell gyakorolni, de mit csinálsz akkor, amikor semmi időd, vagy semmi kedved magyarul tanulni? Ha Magyarországon él, akkor könnyű, mert nem baj, ha nincs kedve, mert mindig lehet hallgatni a magyar nyelv. Ha nincs kedve, mert fáradt vagyok, akkor sok a rövid podcast hallgatni, vagy a párbeszéd, a Patreon. Tehát valami rövidet csinálsz, ha nincs kedved tanulni. Igen, valamit rövid csinálok, ha nincs kedve. Ez jó, ez fontos, amit mondasz. Nincs kedvem, de akkor is tanulok egy kicsit. Igen. Szerintem sok ember nem csinálja. Nekem például most az a ilyen challenge-em, vagy az a kihívásom, hogy minden nap megyek sétálni egy órát, és most szakad az eső, de voltam sétálni, és azért késtem a videófelvételről, mert a hajamat szárítottam. Szerintem a magyar nyelv tanulni, mint edzeni kell. Igen. Beszéljünk még egy kicsit arról, hogy mi a terved a magyar nyelvvel, mert oké, Magyarországon élsz, tehát fontos magyarul beszélni, de van valami olyan célod, hogy állampolgárságot szerezni, vagy elolvasni egy könyvet magyarul? Igen, én szeretnék békét és szintet kapni. Szeretnék mindent érteni, és szeretnék kapni egy filmet munka Magyarországon, de kell magyar, jó magyar beszél. Igen. Ez jó sok cél, és gondolom, hogy motivált vagy, mert itt van a férjed, itt van most már az életed Magyarországon, és látom, hogy itt tervezed a karrieredet is, hogy filmvágó legyél Magyarországon. Igen, szeretnék részt venni a magyar közösség. No, hát akkor összefoglalásul így a végére beszéljünk arról, hogy mit tanácsolsz azoknak, akik szintén magyarul tanulnak. Sok ingyenes anyagokat van internetben.
ha nincs pénz a kurzusra. Sok jó tanárok és kurzusban is, és ha spanyolul anyanyelvvezető vagy, akkor lehet, és nincs angolul vezetsz, akkor lehet Budapesten van egy Instituto Cervantes, ahol lehet tanulni magyar nyelv spanyol vezetőnek. Mondtad, hogy sok ingyenes anyag van az interneten. Tudsz néhány példát mondani azoknak, akik nézik ezt a videót, hogy hol induljanak el, mit keressenek? Igen, a YouTube-ban Easy Hungarian és Plain Hungarian, és van egy másik. Én szeretek hallgatni is, mert van egy csaj, egy nő, aki amerikai, de magyar nyelv tanulott, és lehet hallgatni, hogy először, mint én, nem túl jó beszél, de most nagyon jó beszél, mint a anyanyelvi beszélő. Igen, tényleg nagyon jól megtanult magyarul, de vannak más külföldiek, akik jól megtanultak magyarul, és van YouTube csatornájuk. Erről van egy gyűjteményem. Ez megvan neked elküldtem a hasznos linket. Igen, én nagyon szeretek a te kurzus, mert szerintem te nagyon jó tanár vagy, és nagyon kedves, és nagyon udvarias, és látom, hogy szeretsz segíteni a diákok, és az anyagokat te ad nekem, és nekik nagyon hasznos. Köszönöm szépen, Ireri, ez volt a reklámhelye. Igen, arról beszélünk, hogy csináltam egy dokumentumot, amiben összegyűjtöttem egy csomó 200 hasznos linket, hogy miből tudnak a magyarul tanulók tanulni, és ez a dokumentum, ez letölthető, Irerinek elküldtem. Majd nem soká lesz egyébként egy dolog, amiről még nem beszélhetek, de majd mások is letölthetik ezt a dokumentumot. Igen, én ismerem a magyarok, mert nem csak van a nyelvtan, de van másik könyvet. Én ismerem, mert a linket. Van ebben a dokumentumban mindenféle dolog, vannak nyelvkönyvek, applikációk, szótárak, YouTube csatornák, podcastok, Patreon oldalak, a többi tanár, akiket ismerek, és jó tanárnak gondolok, úgyhogy tényleg nem véletlen, hogy 200 link van benne. Nem tudom, összefoglalásul, vagy így lezárásképp mondanál még valamit? Van, amit szeretnél elmondani mindenképp, amiről nem beszéltünk? Szerintem hasznos is, ha van egy óra a héten a tanár internetet vagy személyesen, mert lehet beszél vele, de a tanár jobb, a magyar tanár jobb. Jó, tehát akkor ez a kis összefoglalónk, hogy jó, ha van tanárod, és minden héten találkoztok, kell az órák között is tanulni, önállóan, ahogy te csinálod, minden nap egy kicsit, nem túl sokat. Ha nincs kedvünk, akkor is kell tanulni, legalább egy kicsit, podcastot, YouTube-ot, vagy valami könnyűt. Mi az, amiről még? Ja, és ne vesztegessük az időt a Duolingóval, mert vannak ennél hasznosabb módszerek. Ugye? Igen, és egyedül kell tanulni is. Így van, egyedül is, mert egyedül sokkal több időt tudunk a tanulással tölteni, mint az a heti 1-2 magyar óra, amit a tanárral tudunk lenni. Ezzel én is egyetértek. Ireri mondta az interjúban, hogy nagyon szereti a Hungarize dialógusokat, mert rövidek, és minden nap van egy új epizód, úgyhogy Ireri most megmutatja nekünk, hogy néz ki ez a Patreon felület, és hogy szokta használni.
Igen, minden nap van egy rövid párbeszéd, és lehet hallgatni, és lehet olvasni a szöveg, és a szólista, és lehet fordítás olvasni is, és lehet írni is. És rövid, ha nem akarsz csinálni minden, akkor lehet csak hallgatni. Igen, és látom, hogy ez az epizód például 43 másodperc, szóval tényleg rövid, nem túl hosszú. Igen, És vicces szituáció is van, uh-huh, és minden nap van egy új. igen. És lehet azt csinálni, hogy ha nincs sok időnk, akkor csak meghallgatjuk az epizódot egyszer, kétszer, háromszor. Aztán holnap elolvassuk az átiratot. Holnap után csinálunk valamit az új szavakkal. Aztán még egyszer meghallgatjuk az audiót, tehát nem kell egyben az összes feladatot megcsinálni, ezt lehet elosztani, hogy hétfőn ez, kedden az, és így tovább. Igen, és olcsóbb, nem túl drága. Igen, ez is abszolút igaz, hogy nagyon-nagyon jó ez a cucc. Én is mindig ajánlom a diákjaimnak, amit Barbie és Laci a Hungarize-on csinálnak, és brutálisan olcsón adják, úgyhogy abszolút megéri. Már csak azért is, hogy támogassuk őket, hogy több ilyen anyagot tudjanak készíteni a diákoknak. Az Easy Hungarian szerették nézni a videókat, mert szeretek, hogy Petra lassan beszél. Igen, és mondtad, hogy sok ismétléssel, szóval lehet érteni, lehet követni, hogy mit mond. És ugye van felirat is, ezt nem tudom, én nem szoktam. Igen, néha van, és angolul és magyarul, és szerintem érdekes téma van. Igen, és Petra is nagyon igazi dolgokról beszél, való életbeli dolgokról, nem ilyen Duolingo jellegű dolgok, hanem igaziak. A Hungarian with Sisi is különböző, mint Petra témája. Tehát Petra videói inkább olyanok, mint a hírek, ugye ez egy magazin, Igen. a Sisi pedig nagyon személyes. Igen, érdekes is a cici videót. Én szeretik. Egyetértek, én is szeretem a Sisi videóit, én ugye jól beszélek magyarul, de a podcastját mégis szoktam néha hallgatni. A magyar anyagokat lehet ingyenes dolog találni. És van spanyolul is. Igen, sok nyelven van, ez való igaz. És nekik is van YouTube csatornájuk, igazából 2 is, mert van egy a magyarok könyvekhez, meg van egy a magyarok olvasókönyvhöz is. Igen, és van egy könyv, amit segítség a kiejtés. Aha, ezt meg is tudjuk mutatni, mert itt van nekem. Hát ezt a könyvet mondod, ugye, a kiejtésről, Igen. meg a másik ilyen nagyon jó, ez az olvasókönyv, amiben rövid történetek vannak, magyar-angol szólistával. Igazából ez kicsit hasonlít a podcastomra, mert meg lehet hallgatni is. Lehet használni Facebook is, vagy Instagramon, mert van sok magyar oldal, aki tanár oldal, aki van jó dolog. Igen. Ezek is mind benne vannak a dokumentumban, ahol összegyűjtöttem a hasznos linkeket. Igen, rövid és jó. És van memek is. Néha mémeket posztol. Aha, néha memeket posztol, és lehet gyakorolni is. Abszolút. A mémeket én szoktam használni a magyar óráimon is, meg a Telegram csoportomban is. Szerintem nagyon jó dolgokat lehet belőle tanulni. Ne oldal is. De nem értem minden, de értem. Igen, ez nem csoda, hogy nem értesz mindent, mert ez magyar embereknek készül. Itt hírek, politika, gazdaság, ilyen témák vannak, úgyhogy nem könnyű a szókincs, és gyorsan is beszélnek,
de az aktuális dolgokat így tudod, hogy mi történik az országban, és biztos, hogy sok új szót lehet itt is tanulni. Igen. Igen, ez néha vicces is. Ő csinál nyelvtani videókat, meg úgy láttam, volt a kiejtésről is. Igen, különböző, mint Petra és mint Cici. Az biztos, hogy nagyon más, igen. De ez nem baj, nagyon jó, hogy a magyar tanulóknak egyre több mindenből lehet tanulni. Igen, ez lehet hallgatni, nem csak egy voice, hang, Uh-huh. Igen, és lehet gyakorolni is, szerintem. így van. Köszönöm szépen, Ireri, hogy megmutattad ezeket, és azt is nagyon köszönöm, hogy részt vettél az interjúban, mert szerintem magyarul tanulóként egy videóban magyarul beszélni, ez nem olyan könnyű, biztos, hogy sok bátorság kell hozzá, úgyhogy köszönöm szépen. Én szívesen. Én köszönöm. Reméljük, hogy a nézőknek tetszett, hogy így megmutattad a Patreont, a YouTube-ot és mindent, így kicsit jobban látják, hogy milyen dolgok vannak, és hogyha gondoljátok, akkor a kommentekbe lehet írni még, hogy ki mit szeret nézni, hallgatni, miből szeret tanulni, hogy még több ilyen hasznos linket össze tudjunk gyűjteni, és találkozunk a következő epizódban. Úgyhogy sziasztok! Ez volt a mai rész. Sziasztok!